A Sárospataki Református Nagykönyvtár csak egyike azoknak a helyszíneknek, amelyet a városban tett látogatás során a német vendégdelegáció tagjai megismerhettek. A Borsodabolcs-Zemplén megyei közgyűlés elnökének meghívására Magyarországra érkezők Budapesten, Miskolcon már jártak, mielőtt a zempléni településre utaztak. Először járok Magyarország északi részén. Nekünk most Somogy megyével van partnermegyei kapcsolatunk. Tokaj nevét eddig természetesen a borral kapcsolatban ismertük, viszont a tájat még nem láttam. Meglepett, hogy milyen gyönyörű ez a vidék, és hogy mennyire csodálatos. Mivel Németországból vannak, ezért kíváncsiak voltak a német kisebbségi önkormányzatok munkájára. Ma reggel Herzegkúton, ahol látogatást tettek, itt ismerkedtek meg nem csak Herzegkút sváb gyökereivel, hanem a megye német nemzetiségi önkormányzati munkájával. Ezután Sárospatakra látogattak, és itt Sárospatakon a város múltját mutattuk be, jelenlegi működését. Én úgy hiszem, hogy ez egy jó alkalom arra, hogy Sárospatak hírét elvigyék. A Baden-Württembergi járás elnöke hozzátette, Magyarországgal tartott kapcsolatuk nem új keletű. A Dunántúlt már jobban ismerik, az ország ezen fele még ismeretlen volt számukra. Nem tartja elképzelhetetlennek, hogy az északi régióban is testvérmegyei és testvértelepülési kapcsolatot alakítsanak majd ki. 10 éve építettünk partnermegyei kapcsolatot Somoggyal, ami így Baden-Württemberg tartomány magyarországi partnere lett. Kéréssel fordultunk a német járásokhoz, hogy ők is építsenek ki ilyen kapcsolatokat, és örömmel mondhatom, hogy azóta 10 magyar várossal sikerült ezt megvalósítani. Elsősorban a fiatalokra építünk és a diákcsere programokra, mert ezek viszik előre a térségeinket. A delegáció tagjai ezt követően Sátoraljaújhelybe látogattak.